A tökéletes szálláshely megtalálása velünk kezdődik. A HRS a világ vezető szállodai megoldásokat biztosító vállalata. Célunk önnel együtt elérni a legkedvezőbb szállásárakat teljes összhangban az ön utazási szabályzatával. Egy lépéssel megelőzzük korunkat, több mint 40 éve építjük hotelportfóliónkat, árainkat, biztosítunk foglalási rendszereket. A cégek szállodákkal szemben támasztott elvárásai egyre összetettebbek, így a döntéshozóknak újabb és újabb megoldásokat kell találniuk a változó igények kielégítésére. A HRS tökéletes megoldást nyújt ezen kihívásokra. Világszerte működő HRS irodahálózatunkkal, illetve több mint 300 szállodai beszerzésért felelős szakértőnkkel biztosítani tudjuk vállalati ügyfeleink számára a legjobb szállodákat bárhol, bármikor. A HRS minden foglalási csatornát nyílt tartalom hozzáféréssel támogat. Az egyetlen olyan szolgáltató, amely teljes szállodai portfólióját valamennyi világszerte jelenlévő disztribúciós csatornába képes integrálni. A HRS megfelel a legmagasabb minőségi elvárásoknak. Számos szolgáltatásával támogatja vállalati ügyfeleit a megfelelő szálláshely gyors és hatékony kiválasztásában. Az optimális költséggazdálkodás érdekében a HRS garantálja a mindenkori legjobb árakat, beleértve a HRS Business Tarif árat is, amely 40 000 üzleti szállodában érhető el exkluzívan, akár 30%-os kedvezménnyel. Mindemellett a HRS egységes és integrált megoldást kínál, ezzel hatékonyan csökkentve ügyfelei erőforrás igényét. Az intelligens beszerzés jelentős megtakarítást eredményez egy optimalizált hotelportfólió által. Széleskörű hozzáférhetőség a HRS saját tartalmán, illetve egyéb stratégiai együttműködéseken keresztül. A HRS portfóliója a legnagyobb a világon független szállodák terén. GDS adatbázisunkban 5 millió szoba érhető el. Automatizált foglalási, illetve számlázási és elszámolási folyamataink révén csökkentjük a felmerülő közvetett költségeket és növeljük a dolgozói elégedettséget világszerte. Digitalizált hotel adathozzáférésünk ügyfeleinknek maximális átláthatóságot biztosít. Jól strukturált elemzéseinkkel feltárjuk partnereink utazási szokásait és megtakarítási potenciálját. Több mint 40 000 vállalati ügyfelünk számára mi vagyunk a szállodai megoldások globális szolgáltatója. És mikor leszünk az ön teljes körű szolgáltatója?